Fogalmam sincs, hogy hogyan indítsak el egy ilyen videót, úgyhogy szerintem csak így belevágok a közepébe. A mostani projekt, amin dolgozom, az nem más, hogy fekhelyeket készítek menhelyek részére. Van egy kicsi ruhamárkám, a Moiza, ami hamarosan megszűnik, és tulajdonképpen ennek a felszámolásában vagyok, és anyagokon kívül az anyaghulladékokat is szeretném feldolgozni. Így a márkán belül háromféleképpen keletkezik textilhulladék. Az egyik, amikor az interlokkal leszegem az anyagoknak a szélét, ilyen kis picike kukacok keletkeznek ilyenkor, igazából ezt már nem is kell összevágnom. A másik, amikor magát a szabásmintát vágom ki, ezek tudnak kisebb-nagyobb anyaghulladékok lenni, úgyhogy ezeket azért így fel kell darabolgatni külön. Illetve vannak olyan részek az anyagoknak, mivel 90%-ban használt anyagokkal dolgozom, amik lyukasak, szakadtak, nagyon foltosak, vagy olyan anyagból vannak, amiket nem tudok használni. Viszont nem vagyok hajlandó kidobni semmit, mert tudom, hogy az égetőbe kerülnek, úgyhogy bizony évek óta gyűjtögetem a hulladékokat, és ezekre így volt már különböző ötletem, hogy hogyan fogom őket felhasználni. Most ez az egyik, hogy a fekhelyeknek a tömőanyagát fogja majd adni. Ehhez, hogy ne legyenek túl nehezek, igyekszem kétféle anyagtípust felhasználni. Az egyik ezek a vékonyabb anyagok. Ezekből, hogyha túl sok van, ezek nagyon nehezek, úgyhogy igyekszem összekeverni olyan anyagokkal, amik vastagak, de könnyűek. És mivel a tavalyi szezonban is készültek kabátok pokrócokból, hálózsákokból, és azoknak ugye a térfogata nagyobb, viszont nagyon könnyűek, ezeket igyekszem így egy kicsit összekeverni, és ebből készülnek majd kisebb-nagyobb fekhelyek, és remélem ezzel akár mást is inspirálok arra, hogy felhasználja a hulladékot, és ne pedig kidobja. Aztán majd meglátjuk, hogy mennyire jön be ez a formátum, mert én viszont úgy érzem, hogy szívesebben készítenék hosszabb, tartalmasabb, kicsit edukatívabb, inspirálóbb tartalmakat. Remélem, hogy majd ez is ugyanannyira tetszik nektek, mint a rövid formátum. Szóval a fekhelyeket mindenképpen húzattal szeretném készíteni, hogy tudják őket mosni. Először ehhez készül egy első kis húzat. Ezeket lelokkolom, egyenesen körbevarrom, kifordítom, és akkor miután kifordítottam, tudom feltölteni az anyaghulladékokkal. Így néz ki kifordítva. Akkor megtemve pedig már így, olyan, mint egy kicsi párna. És akkor a kifordító nyílást meg szépen levarrom millisen, és akkor majd erre kerül rá a külső húzat. Felülre pokrócanyag, hogy puha legyen, és alulra pedig valami vízálló anyagot kell néznem majd még. Amit viszont még azt hiszem nem mondtam, hogy 12 darab különböző méretű fekhelyet szeretnék készíteni, és ehhez van 3 pokróc, és nyilván ezeket is szerettem volna így second hand textilekkel, meg ami így a belső a húzat is, meg ugye a tömőanyag az is ugye minden már second hand, vagy pedig hulladék. A vízálló anyaggal lesz egy kis köröm még, de szerintem I Love Textilbe fogok menni, ott ugye desktop anyagokkal kereskednek, úgyhogy még az is egy jó alternatíva lehet. Remélhetőleg fogok tudni velük dolgozni majd, és tetszeni fog a kis kutyusoknak, meg citusoknak is. Első körben most feldaraboltam egy csomó tömőanyagot, hogy kipróbáljam, hogy így milyen ez a kevert dolog. Nem is túl nehéz, de kellően puha is, meg van tartása. Én engedélyt adok magamnak a továbbiaknak az elkészítésére. Amúgy kifejezetten nehéz egy kamerához beszélni. Értelmesen, összefüggően, és azt hiszem, hogy ez így nekem nem is fog menni. Igyekszem kivágni minden őzést, meg értelmetlen mondatot, de nem ígérek semmit. Ja, Istenem, és én azt gondoltam, hogy hát ez egy nap alatt biztos meg lesz a nagy lódúrót. Már csak az, hogy feldarabolod az anyagokat, az órák. De nem baj, szeretem ezt csinálni, úgy értekében nem komolyan. Meg hát nyilván tök jó érzés, hogy tulajdonképpen értelmet nyer a hulladék. Az jó, az mindig jó. Legyünk tudatosak, meg tudatosabbak. Szerintem ez tök fontos a magánéletben is, meg márkaként is, meg tartalomgyártóként is, meg mindenhogy. Hogyan működünk a hétköznapokban, meg a munkánk során, hogy a legjobb döntéseket hozzuk. Bár
nyilván sokszor elkeseredem, hogy ennek nem biztos, hogy van értelme. Meg nem fogom tudni megmenteni a világot, de valahogy a kis lelkem egy fokkal könnyebb. Érzem, hogy amit tudok, azt így megteszem. A lehetőségeimhez, meg kapacitásomhoz mérten. Aztán a többi meg majd eldől. De szerintem jó érzés jót csinálni, meg jó érzés úgy dolgokat csinálni, hogy azt érzem, hogy a lehető legkevesebbet ártok vele. Ez az a szemlélet, ami így nagyon hajt ebben, hogy jót és jól csinálni. Aztán lehet, hogy így ennek nagy egészben nem igazán van hatásod, az én kicsi mikrokörnyezetemben van, és ez a lényeg, mert nagyra nem tudok befolyással lenni, de a kicsire ilyen motivációs percek vannak. Na nyilván elfelejtettem videózni, viszont elkészült 2 kicsi húzat, meg 1 nagy, eddig úgy néz ki, hogy minden nagyon jól működik, és szerintem nagyon vagányul néznek ki. A húzózárak azok egy bőröstől vannak, aki bezárta a műhelyét, és a kis kocsik is tőle vannak, és elvileg elég is lesz összes, mert hogy ezek ilyen méterben kapható hitelen húzózár, úgyhogy ezt akkorára vágom, amekkorára szeretném, és akkor itt vannak hozzá kocsik is, elméletileg pont elég darab van hozzá, ez pont király, hogy ez így fel tudom használni. És akkor a külső húzat, ez egy pokrócból készült kabátnak a maradéka, amiből 2 kis húzat is ki fog jönni. A vízhatlan anyag az I Love Textilből van végül. A menet az, hogy mind a 2 téglalapot leinterlokkolom körbe, hogy ne foszoljon el. Először a húzózárat ugye olyan hosszúra vágom, mekkora a hosszabbik oldal, a kocsit rárakom, színnel szembe felvarrom a húzózárat, kifordítom, letűzöm milisen, és utána pedig csak a 3 oldalt levarrom duplán, hogy ezért masszív legyen. Mint egy párnahúzat, tulajdonképpen olyat készítek, nem egy nagyon bonyolult dolog, akár így a varrás gyakorlásra is, meg a húzózár gyakorlásra is tök jó, és hogyha saját házi állatnak készítenétek, akkor is szuper, de hogyha menhely részére, akkor meg főleg, meg nagyon örülnek neki. Feltűztem a húzózárat, és ezt fogom felvarni. Egyébként a húzózárnál érdemes cipzervarró talpat használni, hogy minél közelebb legyél a fogakhoz. Felvartam mind a 2 anyagra a húzózárat duplán, és akkor miután kifordítottam, most jön majd a millis tűzés. Egyébként nem tudom, hogy aki var, ugyanígy van-e vele, de szerintem a millis varrás az egyik ilyen legsatisfying dolog a világon. Zseniális. Na de most komolyan, nézzétek meg. Imádom. És akkor már csak annyi marad hátra, hogy ezt a 3 oldalt körbevarrom 2-szer, és kifordítom, és tulajdonképpen készen vagyunk a húzattal. Amit én szoktam egyébként, hogy húzózár elejét, végét, ezt duplán elvarrom, vagy triplán, vagy akár 4x5-ször, amilyen kedvem van éppen. Második kör. Yay! Célnál. Ja, egyébként ez a szálvágó, ha bárkinek kezdő tippet adhatok, game changer. Kifordítgatás. Woohoo! Na jelenleg 5 darab van kész a 12-ből. 4 darab ilyen kisebb méretű, és 1 darab nagy. Azt hiszem, hogy egészen jól haladok. Úgy érzem, hogy ki fog jönni minden. És remélhetőleg azt is sikerül majd megmutatnom, hogy hova kerülnek, és kiknek. Úgyhogy most elkezdem őket gyártani szépen sorban. Valakinek nagyon tetszik az ágyügy. Valaki meg el lesz innen paterolva mindjárt. Ez a babzsák is úgy indul, mint egy hulladékmentős projekt, de egyszerűen nincsen hozzá türelmem és kell felhasználnom, és ez pont tökéletes lesz majd így a fekhelyeknek a kitömésére. Szóval kerül bele minden, például hálózsákból van, ez pokróc volt, ezek ilyen pamut maradékok szintén, úgyhogy így kerül bele
Vékonyabb is, vastagabb is, könnyebb is, nehezebb is, úgyhogy ez így egyelőre úgy tűnik, hogy egy tökéletes kombó, és közben tofu is megérkezett. Fókusz. Hello, papa. Kényelmes? Elkészültünk, aminek nagyon-nagyon örülök. Sokkal tovább tartott, mint terveztem, de nem baj. A lényeg, hogy elkészültek a fekhelyek. Le van tesztelve, a cicák imádták, amíg kint voltak a nappaliban. Végül 14 darab készült a 12 helyett. A kisebbek cicáknak, meg kisméretű kutyusoknak, a nagyobbak pedig nagyobb kutyusoknak és összebújóknak készült, és igazából nincs más hátra, mint leszállítani őket. Az első megállónk Dabason a Putrinka Állat- és Természetvédelmi Alapítvány, ahova 2 nagyméretű és 3 kisméretű fekhelyet viszünk, és remélhetőleg tudunk videózni, és nagyon izgatottan várjuk, hogy milyen lesz a fogadtatás. Amint megérkeztünk, tudtuk, hogy jó helyen vagyunk. Jandiék szuper cukik voltak végig, ott is ragadtunk egy másfél órára. Hihetetlen, hogy mit meg nem tesznek napi szinten az állatokért. Ők ugye itt is élnek, amint ez számunkra kiderült utólag, és bár későn érkeztünk, ezért a kertet nem tudtuk megnézni, de nem csak a házban, hanem egy hatalmas telken is még kutyusok vannak. Ahogy így beszélgettünk, kiderült, hogy nem csak mentik az állatokat, hanem terápiás kutyákat képeznek, ami szerintem zseniális és nagyon-nagyon példaértékű. Mindenképpen figyeljétek a Facebook oldalukat, mert Jandi folyamatosan rak ki videókat, és haláli imádom a stílusát, ahogy beszél, és ahogy az állatokkal bánik, zseniális. A második megállónk 17. kerületi Noé Állatotthon Alapítvány, ahova 5 kisebb fekhelyet fogunk leszállítani. Amint a kapuhoz érkeztünk, leesett az állunk, a Noé az hatalmas, és hogy nem csak kutyákat és macskákat mentenek, hanem mindenféle állatot, olyan, mintha egy mini állatkertben lennénk. Zseniális. Az első útunk egyből a cicaházba vezetett, hogy a kis fekhelyeket lerakjuk, és szuper cukik voltak itt is a cicák. Etettük őket, simogattuk, és szerencsére 1-2 fekhelyet már birtokba is vettek a cicusok. Ezután volt lehetőségünk sétáltatni. Sebi egy nagyon-nagyon nyugodt kutyust kapott, aki igazából 2 perc után vissza is ment volna a kennelbe. Én viszont egy nagyon-nagyon izgága kutyust kaptam. Nekem egy kicsit meggyűlt vele a bajom, de nagyon jó élmény volt ez is. Ezután még körbenéztünk a kutyusoknál, is vagy 2 órát biztos, hogy eltöltöttünk. Az utolsó megállónk pedig a Szentendrei Árvácska, ahova 4 nagyméretű fekhelyt hozunk majd, és remélhetőleg tudunk sétáltatni majd itt is. Az Árvácska bejáratánál egyből Zordon üdvözölt minket, aki azonnal birtokba is vette a fekhelyeket. Ezután körbenéztünk, rengeteg cicus és nagyon sok kutyus várja itt is a gazdát, mindegyik iszonyatosan aranyos, és kaptunk is egy, egy nagyon kis mókás kutyust, Csíkost, aki minden egyes centiméteren megállt jelölni és kaparni, de nagyon aranyos volt. Ezután körbe mentünk, még a kutyusokat is megnéztük, aztán pedig innen is érzékeny búcsút vettünk. És akkor most így lassan fél évvel később megpróbálom befejezni ezt a videót. Itt van velem Bendi. Bendu, szeretném mondani valamit? Köszönjük! Először is remélem, hogy ezzel a videóval sikerült másokat is meginspirálni. Részt, hogy a munkánk és a hobbink által keletkezett hulladék felhasználásával egy kicsit jobban foglalkozzunk. A másik pedig, hogy remélem, hogy kicsit közelebb hoztam ezt az egész menhely témát azoknak, akik talán kevésbé nyitottak erre, vagy kicsit szkeptikusak a menhelyekkel kapcsolatban. Nekem mind a 3 hely jó élmény és tapasztalás volt, és mindenkinek ajánlani tudom, főleg, hogyha úgy érzed, hogy mondjuk anyagilag nem tudsz támogatni egy alapítványt, és egyébként szeretnél segíteni, akkor az önkénteskedés szerintem egy szuper jó
választására. Szerintem majdnem mindenhol örülnek az önkénteseknek. Itt nyilván nem annyira tiszta munkát kell végezni. Általában a kenneleknek a takarítása, az állatoknak az etetése, a helynek a rendben tartása az, amit ilyenkor el kell végezni, de egyébként a kutyáknak a sétáltatása is egy hatalmas nagy segítség, és ezt külön ki akartam emelni, mert én egyébként nem tudtam, hogy ez ekkora népszerűségnek örvend, de iszonyatosan jó volt látni, hogy mennyien sétáltatnak kutyát, családostul, párostul, egyedül, bárhogyan, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó lehetőség vagy alternatíva azoknak, akik egyébként szeretnének kutyát, de valamilyen okból nem tehetik meg, vagy anyagilag, vagy időszűke miatt, vagy mert nem olyan éppen az élethelyzet, hogy beilleszthető legyen egy kutyus. Szerintem egy tényleg nagyon jó kis alternatíva tud lenni, hogy akár minden hétvégén el lehet menni ezekhez a kutyusokhoz, és meg lehet őket sétáltatni, és ez a kevés idő is nagyon-nagyon sokat tud adni. Én ebben az időszakban, amikor készültek a fekhelyek, éppen eléggé mélyen voltam, nem voltam a legjobb mentális és lelki állapotomban, és nagyon-nagyon sokat segített nekem ez a 3 alkalom, és ahogy említettem is a videóban, volt, ahol 1,5-2 órát is eltöltöttünk, és úgy jöttünk el onnan, hogy én annyira fel voltam töltve, és ott egy pillanatig nem éreztem azt, hogy nagyon erősen szoronganék, vagy nagyon rossz gondolatok gyötörnének, és hogy már ezért megéri. Szóval ez egy nagyon jó adok-kapok szituáció, úgyhogy tényleg mindenkinek tudom ajánlani, aki egy kicsit is nyitott erre az irányra, és annak is, aki egy kicsit tart ettől. Például a Noéban nem csak a kutyákat lehet sétáltatni, hanem a cicáknak a kifutójába be lehet menni, és tényleg mint egy ilyen állatkerti simogatóban ott időt eltölteni a cicákkal, hogyha valaki például nem kutyás, hanem inkább cicákkal szeretne időt tölteni, hogy ez tényleg nagyon szuper, és menjetek és kapcsolódjatok állatokkal, mert rengeteget adnak, és azt érzem, hogy erre tényleg szüksége van az embereknek, hogy ezekkel az állatokkal körül legyenek véve, és kiszakadjanak ebből a rohanós, stresszes, izgága világból, és kicsit lelassuljunk, és kapcsolódjunk ilyen formában is a természettel, meg így az állatokkal. Szóval nagyon-nagyon hálás dolog tud ez lenni. Majd ennek a 3 alapítványnak is le fogom tenni a mindenféle infóját hogy hívják itt YouTube-on? Az infoboxba? A leírásba, és akkor ti is meg tudjátok őket nézni, de nagyon szívesen fogadok egyébként ajánlásokat az egész országban bárhol, hogy akár tudjatok egymásnak segíteni. Bocsi, hogy hova érdemes menni, vagy hol van nagyobb szükség a segítségre. Úgyhogy nyugodtan írjátok meg, hogy ti hova mennétek, hol segítenétek, hova érdemes, mivel érdemes segíteni, mert az is tök hasznos. Szóval, hogyha szeretnétek így hozzájárulni ti is alapítványok, menhelyeknek a munkájához, akkor ezt nagyon tudom ajánlani, és hogyha meg akár így fekhelyekkel segítenétek, az is nagyon-nagyon szuper, mert mint hogy így nagyon-nagyon örülnék, és már több ember írt, meg volt egy műhelytársam, a Márti, a Deep Mood Bridal-nek a tervezője, aki most szintén ezzel foglalkozik, hogy a szabászati hulladékokat fekhelyek tömőanyagának használja, és ez nagyon-nagyon jó érzés, hogy én erre inspiráltam másokat, úgyhogy léci csináljatok még. Amit ehhez egyébként hozzáfűznék még, hogy ha most újra csinálhatnám őket, és egyébként fogok még, és ezt már így fogom csinálni, hogy a belső húzatot is vízállóra varnám. Valószínűleg egy menhelynél sokkal praktikusabb, hogyha a belső húzat is vízálló, és sokkal strapabíróbb is, és azt hiszem nem is húzom tovább a szót, mert már így is folyton csak ismételgetem magam. Zárásképpen mindig mondom, és most is fogom mondani, hogy babráljatok,
alkossatok a két kis kezetekkel, mert ez nagyon fontos, és nagyon sokat tud adni ez is, és hogyha ezzel még pluszban segítetek is valakinek, az meg non plus ultra, de tényleg csak ajánlani tudom, hogy tényleg hozzatok létre valamit a két kis kezetekkel, lehet ez bármi, nem kell kapcsolódni semmihez, nem kell, hogy kifejezetten célja legyen, csak az, hogy ti jobban érezzétek magatokat tőle, kicsit kikapcsoljatok, kicsit a jelenben legyetek, kicsit tapasztaljatok, fogdossatok, kapcsolódjatok anyagokhoz, és kicsit jöjjünk le erről a digitális rohanó, nagyon ingergazdag világról. Úgyhogy ezt kívánom mindenkinek, sok-sok babrálást, és a következő videóban remélhetőleg nem annyira sokára találkozunk. Sziasztok! Ugyos voltam, Bandika.